Sziasztok, Zoli vagyok, és ez pedig csak egy bemutató. Tudom, volt már egy írásos részent egy bemutató, de az nem volt igazán jó, tehát így szeretném most már beszédesben is bemutatni. A fogadóban küldetéseket vállalhatunk el. Most remélem, igen, ezt a 4 percet én most elvállalom, és tapasztalatot, illetve pénzt kapunk értük. Hát és akkor kidob egy ilyen háttért, nem nagy cucc, azért egész jó. Szóval majd visszatérünk az arénára meg a városőrre, mert most nem tudom, mert küldizünk fegyverbolt. Fegyverboltba fegyvereket, illetve más egyéb cuccokat. Nyilván ezt a sort, amire itt most így mutatok, már ha ez a hülyeség veszi a ekeremet is, az idáig így lényegében jól van, és itt öveket, illetve egyéb dolgokat szerezhetünk. Az új árukkal pedig a holnapi árukat vagyunk meg, hogyha lenne egy gombánk. Ez egy gombába kerül, jól van, a varázsbolt. Itt lényegében ezt a sort kaphatjuk meg, illetve bocsánat, ezt nem, vegyétek ki a fejetekből, az övet nem. Elnézést, de ez a program, ez mindig bejön, és már be is zártam, de megörülök tőle. Mindegy, majd be fog szólni, meg mind. Illetve italokat vettünk, most vegyünk egy italat, hogy is néz ki. Behúzod ide, és akkor felrakja lényegében. Hoppá! Egy jó gyűrű van. Csak egy kicsit lilás fúj. Na mindegy. Hagyjuk. Inkább ezt eladom. Leveszünk, eladjuk. És ezt megveszünk. Elnézést, de közben mutatom, hogy így hogy lehet vásárolni. Ezt is megveszünk, azt ennyi volt. Istenem! Hát a sokat Scan has completed. Bocsánat, de... Reg Clean Pro detected problems that... Elnézést, ez a Reg Clean Pro volt, amit már gyűlölök, de nem tudok vele mit csinálni. Mindig beszól. Itt van a Istennel tartottunk, itt hátasokat vehetünk magunknak. Hát tehén mínusz 10%-a fizetésben, ló mínusz 20, tigris mínusz 30, sarkangriff mínusz 50%. Ez a koronyba kerül, ez egy 10 arany, egy gomba, ez pedig 20 gomba, plusz a környezetvédelmi jutalmad. Azt mondja, hogy szóval én ember vagyok, tehát nekem ezek vannak, de másoknál más van. A sarkánygriff viszont mindenkinél ugyanaz. Na, mindjárt lejár, jó van. Gombárus az egyértelmű SMS-ben, PaySafe kártyán át, és van telefonon, bankkártyán, PayPal-al és ajándékban esetén lehet vásárolni gombákat. Na most, mi is ez a gomba? Hát a gomba az egy fizetőeszköz a Shakes & Fidgetben, mint az arany. Ugye a kettőnél az arany és a gomba a fizetőeszköz. A gombával spóroljatok, nagyon ritka, igen. Napi egyet kapsz talán. Arannyal viszont nem kell, csak én most felnyomtam a karim egy kicsit. Karakter. Itt látjuk az összes cuccot, ami van, illetve itt fel lehet nyomni a karim képességét, meg ilyesmiket. Én most az életerő egy gyúrok állandóan, meg az ügyességemre, mert egyébként ajánlok valamit. A védekezést, én nem nyomom, a sebzést, és a kitartást nyomjátok. Ezek a legfontosabbak. Illetve a támadást, a védést és a életerőt. Az erő a harcosoknál a támadás, az ügyesség a vadászoknál. Vadászok felderítők, kinek hogy teszik, mágusoknál pedig az értelem a támadás.
Hát így néz, mikor véget ér egy küldetés, igen, hangos. De hát ez ilyen. Most én látjátok, én is kaptam egy gombát. Na most, menjünk is tovább. Jó, ez volt ma. Aréna. Itt küzdhetünk általában erősebb ellenfeleket dobban. Hát, ez sokkal erősebb Jézusom. Nem, úristenem. Hát igen, látjátok, sokkal erősebbeket dobban. Szerintem gombás fegyverek volt. Nekem meg nem az van, hát most jó van. Levél, így bejönnek a támadások, illetve a leveleit, tehát igen. Ez szerintem a Shakespeare fidgetben egy nagyon fontos dolog. Itt támadásokat, illetve van a cégvezető. Ő uralja a cég, aztán jön a tisztviselő, én is egy tisztviselő vagyok. Az megkap minden jogot, kivéve, hogy átírja a leírást, illetve hogy kirúgja a tisztviselőket, illetve lerangozza őket. De egyébként, ha akarnám, most én is így kirúgnám őt például, őt is. De most ez nem lényeg. Van az erőd, ez a létszámkorlát, a kincs az aranybónusz, a tanító pedig a tapat, a lacia elnézést. Hogy is fogalmazzak? Hát igen. Gyertek be, szívesen várom mindenkit a cébe. Én Taylor 28 vagyok, írjatok nyugodtan, 7-es világon vagyok, beveszlek titeket. Szóval igen, és mit segítek is fejlődni. Dicsőséggyarnoka. Ez olyan kicsit, mint az aréna, csak itt látjuk az emberek cuccát. Tehát rámegyek majd őre, és látom a cuccát, és a többi. Innen is támadhatunk, és a többi. Kazamaták. Nagyon elbukom majd ezt a kazit, de ezért megmutatom, tehát a kazamaták. Kulcsokat találtuk küldetéseknél, hogy a küldetéseknél kulcsokat találtuk, és ez kinyit egy kazamatát. Itt egy különleges szörnyet, ami nagyon erős, olyat dob be, általában szinte mindig erősebben dob be, sőt mindig erősebben, kivéve, hogyha most próbálom meg, hogy mondjuk 40-es szinten kezded el. De nyilván az senkinek nem érdekel, mert közben nem kap semmit. Tudod, ugye mindegyiket leverni, de hagyjuk. Ez szépen lebert. Pedig meggyengítettem a fél életét, ez nem is volt olyan rossz, eddig nem sikerült ennyire. Mindegy. 1, 2, 9 szint. Mindegyikhez kulcsokat kell találnod. Most a nevüket nem kell mondani, meg fogjátok nézni. Beállítás. Itt a jelszót változtathatjátok meg, illetve a csetet, meg a karitokat. Nos, egy arany kari változtatás, hogy át akarom nyomni orká, vagy elfé, vagy... Na, szóval mindegy, értitek. És én lehet kreálok nektek egy jó elfet. Elfé válok. Csak hogy megmutassam, hogy így lehet. Ez valami mosolyogós pofájú gyerek kéne. Aztán főleg. Jó, ez van a helye. Opa se legyen szerintem. Ez hajszíne legyen, mondjuk. Szőke alól. Az lehet esetleg. Igen. Legszában mondjuk benyomhatunk be egy heget. Csak ha visszamennék a hegekhez, pillanat, benyomunk egy ilyen heget, és ennyi. Igazán jó. Most így véletlenszerűen rá lehet menni, ha kidobjuk a rosszakat. Én most nem változtatom át ennek a kedvéért. Sziasztok! Remélem tetszett a videó, így ha tetszett, lájkoljatok. Volt már egy csak egy bemutató, de az